Arpi has a question. Okay, Arpi, go ahead. Az a kérdésem. Mindig a tanítványságról beszél, az neki, amit szeret, és ebből az egészből is az jön ki, hogy ez fontos. Mondjon egy rossz dolgot a tanítványságról. So, you love discipleship and disciple making and disciple. Thank you for correcting yourself. Okay. And so, can you? Vagy beszéd, vagy hálás. So, can you give me one negative point or bad point or danger about disciple making? Yes. Disciple making that is apart from the Bible. Tehát például, ha a Biblia nélkül teszek tanítvánnyá valakit, can make disciples of something other than Jesus. akkor jó eséllyel nem Jézus tanítványaivá válik. So if I don't use the Bible, ha nincs ott a Biblia, I could be making disciples of me. akkor lehet, hogy Tom tanítványaivá teszem. Who wants that? És azt ki szeretné? I don't want anybody duplicating me. Nem szeretném, hogy bárkinek azt hozzám hasonlítson. I certainly don't want anybody duplicating Peter. És hogy Péter, azt meg végképp. And God forbid that anybody duplicate Laci. Na és hogy Lacira, Isten óvjon minket. Amen. So this is also a danger. Tehát ez egy veszélye. And I warn against too much using books for disciple making. És ezért figyelmeztetnék téged arra, hogy amikor tanítványi közösséget éltek meg, akkor mértékkel használjatok keresztény könyveket. Yeah, except maybe for As We're Going by Thomas Foley, available on Amazon. Na jó, lehet, hogy a Tom Foley-tól az As We Are Going című könyvet, amit az Amazon.com For under $20, delivered here to Hungary. $20 már házhoz is szállítják, úgyhogy. No, seriously, I think it's dangerous to use too many books in disciple making. De most komolyra fordítva a szót, veszélyesnek tartom azt, ha nagyon sokféle, hogyha könyveken, mindenféle keresztény könyvön alapul a tanítványi közösség. Sola Scriptura does not forbid using As We're Going by Thomas Foley, available on Amazon. Tehát azért, hogy tisztázzam, az, hogy csak az ige, azért az nem azt jelenti, hogy például ne lehetne a Thomas Foley könyvét, ami az Amazon.com-on megrendelhető, használni. But you measure As We're Going by Thomas Foley, available on Amazon.com, by the Bible. De az Amazon.com-ról megrendelt a Thomas Foley könyvet meg kell vizsgálnunk a Biblia fényében. I heard about a great illustration you gave. És eljutott a fülembe egy nagyszerű illusztráció, amit Arpi... Sharp edges on a drawing? Nem? Nem? Amiről tegnap beszéltünk, a homályos részek, meg hogy miért kell a Biblia. Should I? Hogyha Arpi azt elmondaná. Oh, it's maybe a little bit complicated. That's all right, go for it. Tehát, hogy kicsit komplikált. Az volt a kérdés, hogy miért kell az ige, és miért nem elég az Istennel való elmélykedés, gondolkodás. És én egy példát, egy párhuzamot hoztam a portrérajzolásból, vagy egyáltalán rajzolásból, és mondtam, hogy én szeretem a foltokat, az ilyen átmeneteket, a világosból a sötétbe, az árnyalatokat használni. Mert azokkal jól ki lehet adni a térbeli dolgokat. Viszont szükség van időnként az éles vonalakra, mert azoknak is olyan szépségük van, meg határozott struktúrákat alkotnak. És én egy ilyen hasonlatot hoztam, hogy az ige, az, hogy igenis a napi csendességemben ott van az ige, az egy ilyen éles vonal, egy ilyen határozott szerkezetet ad Istennek a konkrét beszéde. Aztán ahhoz kapcsolódhat elmélkedés, tehát mint a vonalhoz kapcsolódik egy folt, és akkor együtt adják ki azt az egészet. See, that's a really helpful illustration. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon segítő illusztráció, amit You are in the way. I know, it's the camera thing. And what I'm suggesting is the essential Jesus or the essential 100. If you are not in a Bible reading plan, one of these really helps give you those lines
because you see the faithfulness of God over and over and over again. And it really helps you to think about the structures within these categories that we've done today. Sorry. És hogy megint hagyj bátorítsak titeket arra, hogy ezt a két ige olvasót, ha még nem olvastok rendszeresen igét, kezdjétek el, mert hogy ezek a szakaszok tényleg ilyen nagyon világos, határozott vonalak, amik segítenek meglátni Isten jóságát és hűségét, és segítenek megérteni ezeket a dolgokat, amikről beszéltünk. So anything, back to your question, anything that makes a disciple of a copy of a person is a problem. We must be copying Jesus. Tehát visszatérve, minden helyzetben, amikor egy személyt kezdünk el másolni valakit, az problémát jelent. Jézust kell másolni. And disciple making, and one more thing, I think disciple making must be seen within the context of the local church. És hogy másik dolog, ami nagyon fontos, hogy én nem látom értelmét gyülekezeten kívül, vagy gyülekezettől függetlenül végzett tanítványozás. To build the local church, mert a célja az, hogy fölépüljenek a helyi gyülekezetek. But also as outreach. És mint evangelizálás. Yeah. Yep. Tehát egyrészt a tanítványságnak két helyét látom. Egyrészt, hogy a helyi gyülekezet épüljön, hogy a hívők növekedjenek, valamint, hogy így bevonjunk másokat Krisztus követésére. I was discipled into belief. Én is így jutottam el a hitre, a megtérésre, hogy valaki elkezdett engem tanítványozni. Because a guy invested time in me and taught me the Bible. And then I believed. Mert volt egy olyan férfi, aki leült velem, időt töltött velem, segített megérteni a Bibliát, és így jutottam el hitre. So, for 2 months I was 2 hónapig and then I swallowed. 2 hónapig csak ízlelgettem, de végül lenyeltem. So walk with people who are tasting. Úgyhogy olyan embereknek még csak így ízlelgeti a kereszténységet, oda kell állnunk. Look for people who are thirsty. Keressünk olyan embereket, akik szomjasak. And engage them in disciple making so that they may swallow. És ezekkel az emberekkel törődjünk, hogy eljuthassanak oda, hogy megízlelik és megszeretik és végül lenyelik. Now, if you weren't in church on Sunday, I don't know what to tell you. Hogyha nem voltál vasárnap ott a gyülekezetben, akkor ezt most valószínűleg nem. Go watch the video. Nézd meg a videót, a múlt vasárnapi Isten tisztelet. Okay, that was a really good question. Thank you for asking that question. Köszönöm, ez egy jó kérdés volt. Any other questions? Van-e még bármilyen más kérdés? Yes, sir. Sokszor beszélünk arról, hogy milyen fontos a szövegfedés, a kontextus. We talk a lot about the importance of context. Yep. Hogyha megnézzük azt, hogy Jézus mit mond, azt kinek mondja. So for example, if you look at what Jesus says and to whom he says it. Yep. Itt a Máté 28 végén, ha megnézzük, hogy Jézus kihez beszélt, azt látjuk, hogy ezt a 12 tanítványnak mondja. So if you look at Matthew 28, we see Jesus telling this to the 12 disciples. Yep. Akkor miért következtetünk arra, hogy ez nem csak a 12 tanítványra vonatkozik, mármint az, hogy tegyünk tanítvánnyá másokat, hanem mindenkinek. So why can we draw the conclusion that it's not only for the 12 apostles, but it's for all of us? What allows us to do this? Well, good question. First of all, először is, I don't think it was just the 12 disciples. Én úgy gondolom, hogy ez nem csak a 12 tanítvány volt. I am pretty sure that if we study one of the other Gospels, we will see that there are a lot of people there. Hogyha megnézzük valamelyik másik evangéliumot, I can't speak to that exactly right now, akkor azt mondta, hogy elég sok ember volt, but nem tudom ezt he gave the Great Commission 5 different times. De ugye ezt a parancsolatot, ez 5-ször meg van említve az evangéliumban. In the Gospels and in Acts. Az apostolok cselekedeteiben is, és a 4 evangéliumban is. And while there is no reason from the text itself to think
that the making of disciples would stop with them because he says of all nations. És valamint, mivel hogy Jézus azt mondja, hogy minden nemzethez menjetek el, ez is arra utal, hogy nem erre a 11 emberre gondolt. Teaching them to observe everything I have commanded you. Hogy tanítsatok őket, hogy megtartsák mindazt, amit parancsoltam nektek. Including what he just said. Ugye ezt is, amit most parancsolok nektek. Until the end of the age. A világ végezetéig. And I'm going to be with you. És én veletek leszek. So there's and your context question is really good. And a text without a context is a pretext for a proof text. Did you get that? Using a Bible verse to prove what you want. Tehát, hogy azért volt ez fontos kérdés, amit föltettél, mert valóban, hogyha szövegkörnyezet nélkül kiragadunk igéket, akkor nem a Bibliát fogjuk magyarázni, hanem a Bibliát használjuk arra, hogy megmagyarázzuk azt, amit mi akarunk mondani. And talking about the history of the church and the history of scholarship and listening to the fathers from around the world and throughout history, the church generally has always accepted this as a universal command. Igen. Valamint itt hagy hozzám, hogy a történelmi hátteret, hogy ha megnézzük az egyházatyákat, a legkorábbi keresztény iratokat, akkor ott egyetértésben úgy értelmezték, hogy ez nem csak a 11 apostolnak szólt, hanem az egyház összességére. So that's a really good question because it speaks to sola scriptura at two different levels. Úgyhogy ez egy jó kérdés, mert ugye visszatérünk csak az írás, hogy mit is jelent ez, hogy csak az írás. Does that help? Ez így Super. elfogadható. Okay, Lotzi, looks like there's no more questions. Oh. Van egy olyan kérdésem, hogy milyen gyümölcsöt tudnatok kiemelni, amit leginkább így lát az évek során a tanítványozás terén, amit akár baráti körben, vagy a gyülekezetben tapasztalt, ami bátorítás nekünk, hogy igen, van. Hogy van gyümölcse? Hát nyilván van, csak hogy amit ő szívesen megoszt nekünk. So, what kind of fruits do you see as a result of the Cycle in your life in this business that you could give us an encouragement to that it's while I believe that it will bear fruit, it will bring fruit. But can you give some examples or? Me? In my life? Yeah, I mean like how to reach friends, how you manage to reach people. Hogy barátokhoz, nem hívőkhöz, hogy tudsz viszonyulni. I think an increase in the fruits of the Spirit. Tehát először is azt tapasztaltam, hogy a lélek gyümölcsei egyre jobban megjelennek az életünkben. In 2 Peter, az evangelizációra there is a. Are you talking strictly about evangelism? I think more focused about reaching unbelievers. Well, so that's easy. If I'm not known by my love, hogyha engem nem a szeretetemről ismernek, then I'm not going to show Jesus. Akkor nem látszik majd Jézus az életemből. And if I'm not known by my love, I'm going to actually hurt Jesus or the cause of Jesus. És igazából, hogyha nem a szeretetemről ismernek, akkor igazából azzal rosszat teszek Krisztus ügyének. So if they know I'm a disciple by my love must grow, and love meaning acceptance of people like Peter. És hogyha tudják, hogy én Krisztus tanítványa vagyok, akkor növekednie kell a szeretetemnek, és ez például látszik, hogy Pétert is egyre jobban And you know it's really hard. És ez nehéz, tudjátok, But if people see you do that,
De ha látják az emberek, hogy te azok felé szeretettel fordulsz, hogy That's better than any apologetics. az jobb, mint bármilyen hitvédelmi vita. I really do. I mean, you can answer a question till you're blue in the face. Well, think about what Paul said about love in 1 Corinthians 13. You're just a clanging cymbal. Ugye Pál is azt mondja az 1 Korintus 13-ban, csak ha nincs bennem szeretet, akkor zengő címbalom vagyok. Right? So love. Increasing in love. Növekedni a szeretetben. I was praying that this morning. Ma reggel ezért imádkoztam. If you ever see me sitting writing in this book, Hogyha látsz engem, hogy valahol ülök és ebbe a könyvbe írok, I'm usually praying. akkor általában imádkozom. Because I've discovered Mert hogy felfedeztem, that in lots of contexts, there's your word again, hogy nagyon sok összefüggésben putting a pen in my hand and writing in a blank book to pray slows me down and makes my prayers more intentional. hogyha fogok egy tollat és elkezdem leírni az imádságomat, az nekem nagyon sokat segít abban, hogy tudatosabb legyen, összeszedettebb legyen az imádságom. I could even explain how I do that in a systematic way. I won't do that now, but I can tell you about that. But I found that it slows down my praying and makes it more meaningful. And I was praying about me loving y'all before this started. És szívesen elmondom majd, ha valakit érdekel, hogy ezt konkrétan hogy csinálom. Van egy rendszerem, de most nem akarok ebbe belemenni. Viszont ma reggel pont azért imádkoztam, hogy tudjalak titeket jobban szeretni. My nature is to control and criticize. Mert belőlem, ami természetesen jön, az az, hogy irányítok és kritizálok. Right, Lotzi? Ugye, Laci? Yes. Which one is the right answer? Okay. Is that? Thank you. Okay. Uh-oh. Jaj. Yes, Dad. Igen, apuci? A Gyuriben ugye az volt nem tudom, mondásnak, vagy alapigazságnak, vagy alapfeltételezésnek, hogy egy gyülekezeti tag, akkor igazi gyülekezeti tag, hogyha ugye része a gyülekezetnek, része egy kis csoportnak, egy házi csoportról beszéltünk, és része egy szolgálatnak. És az a kérdésem, hogy a házi csoporthoz, hogyan viszonyul így a tanítványságban, hogy van-e valamelyik, amelyik fontosabb, vagy ütközik kettő, vagy... I have no idea. Nem tudom. Because I go to 5 countries and I hear the word home group used in 5 countries. Those 5 countries are talking about 6 different things. És hogy azért nem tudom, hogy mi a hasonlóság vagy különbség a házi csoport, tanítványi csoport között, mert akárhány országban mentem, még országon belül is különböző emberek mást értettek azzal, hogy házi csoport. That's a question that Lotzi could answer better than I can because I can't define it for you. És ezt a kérdést Laci jobban meg tudja válaszolni, mert hogy én nem tudom, hogy mit ért. I'm not trying to dodge the question. I just don't really know. Nem akarom kikerülni a kérdést, de mivel hogy nem tudom, hogy nálatok a házi csoport mit jelent, ezért nem tudok erre válaszolni. Mi a házi csoport? És ez hogyan van hatással arra, hogy... Tanítványság és házi csoport. Még egyszer? Tanítványozó csoport, és házi csoport között. És tudod, azt mondtam, hogy mindennek másképp a házi csoporttal, ezért nem így. A Dél-Pesti Szent Háromság, ezt hallottam még miközben írtam. Részben maximálisan komolyan kell venni, részben egyáltalán nem. Tehát Golgotában nincs tagság. Tehát én ezzel a vicces tagságos dolgommal kaptam már a körmünkbe az országos egyháztól, hogy hallottuk, hogy nálatok van tagságos, tudod, hogy ellenzi a... Ez nem egy olyan tagság, ez az, hogy azt akartam ezzel kommunikálni, hogy az mondhatja a gyülekezet közösségének tagjává magát, aki részt vesz, aki nem csak vasárnap egyszer megjelenik. És az egész koncepció a gyülekezetnek abból áll, hogy ez a Szent Háromság is úgy kezdődik, a Dél-Pesti Szent Háromság is, hogy a vasárnapi Isten tiszteleten túl részt veszek valamilyen házi csoportban, közösségben rendszeresen. Lehet ez házi csoport, férfi alkalom, női alkalom, mindkettő.
de hogy kis közösségbe beépülsz, ahol ismernek téged, ahol te megismersz másokat. Tehát, hogy ne az legyen csak, hogy ülünk a széken, és nem tudjuk, hogy hívják a mellettünk között. Ezen túlmenően valamilyen szolgálatban részt venni. Ez se azért van, hogy kiszipolyozzunk benneteket, hanem mert hatalmas áldás van abban, ha Istennek adunk, meg embereknek adunk magunkból. Kettő, ott is megismerünk másokat. Tehát az egész csak koncepcióját úgy találtuk ki, hogy megismertek másokat. És a harmadik az most nem fontos, hogy a tanítványozói csoport hol jön ide be, nagyon jó a kérdésed, mindenféleképpen az elsőnek egy még mélyebb változata. Tehát az egész tanítványozás koncepciója az, hogy azt aki akarja, aki ott van életkörülményeiben, lelki növekedésében, hogy tud még mélyebbre ásni, annak hajrá. Tehát, hogy az keressen egy csoportot, vagy hívják meg egy csoportba, és mélyüljön el még jobban. Akinek az életkörülményei, a jelen helyzete nem olyan, annak a tanítványozó csoport az nem egy kötelező program. Tehát az, aki érez vágyat, indítatást, az jelzi, és előbb vagy utóbb valamilyen tanítványozói körbe be fogják majd préselni, hívni, stb. Megválaszoltam a kérdést, mert félig nem figyeltem, bocsánat. Közben írogattam. Nem, valaki, de valakinek hallottam mondjat. A Géza kérdezte azt is, hogy házi csoport vagy tanítványság? Jó, hogy melyik a fontosabb? Melyik a fontosabb, hogy milyen? Bocsánat, nem így kérdezte. Hanem? Úgy kérdezte, hogy viszonyul, ez a kettő hogy viszonyul egymáshoz. Aha. Pál apostoli módon szeretnék válaszolni erre. Kívánom, hogy mindannyian nyelveken szóljatok, de még inkább, hogy profétáljatok. De legfontosabb az, nem. Köszönöm, ezt majd alkalmazom a következőn. Nem. Szóval nagyon-nagyon szeretném, hogy minden egyes, a gyülekezetünknek minden egyes tagja, de nem én mondtam ezt a szót, még személyes kapcsolatokat épít a közösségünkben. Hogyha ezt meg tudod csinálni férfi-női házi csoportokban, szuper! Elértük a célját. Ha miután ezeket megépítetted, még többre vágysz Istenből, még többre vágysz emberekből, akkor előbb vagy utóbb bele fogsz kerülni valamelyik tanítványozói örvénybe. Mert tanítványozás ugye most indult el, még a babacipőkben jár. Egy nap nem fogjátok tudni kikerülni. Tehát lehet, hogy most még megúszszátok, van még egy-két évetek, de ahogy ezek növekedni fognak, az emberek erősödni lelkileg, titeket is beszipoloznak és berántanak magukkal. I want to weigh in on that. Itt hagy fűzzek hozzá. In As We're Going by Thomas Foley, available on Amazon. Thomas Foley-tól meglenne, a Thomas Foley könyve az Amazon.com. I did a long historical study of disciple making. Csináltam egy nagyon nagy tanulmányt a történelem során, hogy is működött a tanítványozás. And a careful study of what Jesus said. És egy nagyon részletesen tanulmányoztam azt, hogy Jézus erről mit mondott. And a little bit of comparison of what we call home groups, Bible fellowships, all of these little things, right? És hogy talán hasonlíthat ehhez a házi csoport, kis közösség, kis csoporthoz. And I would say a 3 to 5 person disciple-making group of the same gender is better than a home group. És én azt mondanám, hogyha egy olyan tanítványi csoportban vagy, ami 3 ember tartozik az azonos nemből, az többet fog adni, mint egy házi csoport. Here's why. Miért? According to the model I propose, the disciple-making group lives truly underneath the umbrella of the local church. Azért, mert ahogy én gondolom, a tanítványi csoport része teljes mértékben a helyi gyülekezetnek. A home group is more like a conventicle of the pietist age of the 17th century. A házi csoport az a pietista mozgalom
gyűléseire hasonlít. That was actually called a church within a church. Azt házi gyülekezetnek, vagy gyülekezet a gyülekezetben így hívták. And there's lots of problems there. Az a baj, hogy Potential problems. itt sok lehetséges probléma merül föl. Plus, it's a bigger group. És mivel nagyobb csoport, It's easy for people to hide. nagyon könnyen el tudnak bújni bennem. It's easy to avoid hard questions. Nagyon könnyű a nehéz kérdéseket így Because everybody's trying to be nice to each other. Mert olyan nagyon kis házi csoportban nagyon And kedvesek próbálunk lenni. and you've got a mixture of genders. És ugye különböző nemek vannak a házi csoportban. That's my opinion. Ez az én problémám. Ez az én véleményem. You can disagree. Szabad nem egyetérteni. Nem értem. Tényleg. A házi csoport az egy ilyen előszobája. Nem mindenki tud rögtön mélyre menni. Tehát ne érezze magát senki se rosszul, hogyha egy tanítványozói csoport az nem az ő, hogy mindenki ezt angolul muszasztik ki, vagy akármi, nem neki való rögtön. Meg egy házi csoport az olyan kell, az lenne a jó, ha olyan lenne egy házi csoport, hogy oda nem hívó is el tud jönni és jól érzi magát. Tehát ez egy ilyen szabadabb, mégis mélyebb beszélgetéseket megpróbál felhozni. De egyébként igaza van. Yeah, that's cool. Tegyünk fel egy olyan kérdést, amire nem tud azzal válaszolni, hogy Amazon.com. That's cool. She's better. Hogy van a Praise feleség? God. Praise God. Jobban van, beteg volt, de már jobban van. És a férje írt egy könyvet, ami megvásárolt. So, I think we're finished. Okay. Aztán befejeztük. Van még kérdés? Ezeket a magasba. Oké. No. Még nem volt szükség. Szuper. Vagy két. Nagyon jó. No. Kis csoportos bontás lesz most ezután is. Úgyhogy most